Győri Vilmos, Serei Balázs. Rettentő, midőn a föld s ég egymás ellen harca kelnek, s dörrenüsre és villámra új dörgés s villám felelnek. Rettentő, midőn a tenger bőszülten küzd a viharral, habra habtolús, a szélvész vadlovakként zúgva nyargal. Ám de rettentőbb a harc, partja mellett a Dunának. Ó, Nikápoly rónasikján két nemzet vitézi állnak. Itt Zsigmond király csatári, túl az oszmán szörnyű népe, mindegyiknek bosszú keblén, mindegyik karddal kezébe. Cseng a fegyver, villan a kard, szól a küzdők vad moraja, iszonyún visszhangzik rá a haldoklók végsóhaja. Vérpatak foly a mezőn át, mely holtakkal van borítva, a halál és pusztulás zord ünnepet fog ülni itt ma. Túl a százezernyi tábor, mint a felvert tenger árja, vad dühének bosszújának féke hol van, s hol határa? Itt magyar honnak vitézé sziklaként sziváldulálnak, bátran ellenében nézve száz veszélynek, száz halálnak. Ám de, amint küzdve szállnak dúlva, ölve valamennyien, s mint sarló előtt a fűren, hull előttük már az ellen. Ekkor égrázó morajjal új török had csap le rájuk. Ott van, ordít a vadoszmán, rajta, én ott van királyuk. Kardra, Allah hősi népe veszni kell az ebnek is ma. Zugnak, s mint a vészes felhő, úgy robognak fel riadva. Haja a nép, meggyalázva van király a szent személye, minden jó magyar vitéznek, bosszulánk ragyog szemébe. Összenéznek, rajta, rajta e szóért halálreátó. Így kiált fel a magyarság szál sötéten, mint az átok. S kérik a királyt, maradjon, majd ők küzdenek meg érette, mert e szégyen, e gyalázat szólnak, őket érte. S a király megáll, s tekinti, mint harcol vitézi népe, és amint néz, és amit lát, arra könyv tolul szemébe. Mi dicső nép, ezt sóhajtja, majd örömderül reája, most örül csak, hogy király, s hogy e népnek lehet királya. S amint ott áll elmerülve népi hősi harcát nézve, óriás oszmán lovag jött titkon, és orul feléje. Hosszú kardleng oldalánál szörnyű bágya renk karába, egyet ugrat nagy lovával, s lecsap a magyar királyra. Zsigmond ekkor ébred, eszmél, ott előtte áll az oszmán. Kardra, kardra, írjad fel vadkacajjal és mogorván. Kardra, magyarok királya, jöttem pár csatára véled. Szálljon a pokolba lelkem, hogyha e harcot túléled. Nézd-e bárdot, mint piroslik népeid vérétől éle. Száz magyarnak undok éltét fosztottam meg én ma véle. És mi szent, hogy felettünk fénylik a nap ékes arca, oly való az, hogy karodnak velem lesz utolsó harca. S szörnyű bárgyát megrengetve már is a királyra méri, egy csapás Zsigmond-e percet bizonyosan túl nem éli. Népe tőle elszakasztva egyedül áll a fenyéren, s mit tehetne gyenge kardja e szörnyű bárd ellenébe. Rút halálrád, zúg az oszmán, s amit mond, tenni akarja, ám de rögtön ámulattal hanyatik le bárgya, karja. Túl a tél porondin által gyors lovagszál éjménen véres kardot villogtatva a török ellenébe. Már a vér hull a fenyérre, s lovának oldalából, s mint a két küzdőhöz eljut, ajka én e hangokon sor. Hát te undok földszülötte bárdod a királyra méred, s nagy gyalázat rád megölni azt, ki nem küzdhet te véled. Ahon a nép és személyed szent előttem, ó királyom, üdvödért a legnagyobb baj, s legnagyobb beszéd kiállom. Ám azért hát büszke harcos én velem kelj pár csatára,
ám de szent és érthetetlen legyen a magyar királya. Szól cserei a magyar hős, s megvillantja jó a célát, a királyét bármely ügyben megküzdés veszélyt, bajt nem lát. Cseng a fegyver, villog a bárcs, ráhul a magyar vitézre, jó Balázsnak íme már is bal karján ömlik levére. Ám de ekkor visszacsapja, szikrát hány a fegyveréle, a magyar vitéznek kardja rásújt a török fejére. Átkozott, ordít az óriás, és bárgyát elejti karja pillanat még, s a szörnyű test a földet vérben takarja. Látja mindezt a király, szól. Hála néked, jó vitézem, te mentetted meg hazádat, te mentéd meg önöm éltem. Szólj, kér bárminő jutalmat, s mit csak adhat királyod, hogyha tetszik, íme percben rögtön birtokodban látod. Csereinek ajka hallgat, nincsen semmi óhajtása. Jó uram, viszont a bajnok, bírja szívem, mit kívánna. Legnagyobb jutalmam az, hogy én mentettelek meg téged, tér hazádba, s boldogítsad és szeresd e hősi népet. Ám de mégis egy jutalmat kérnék tőled, jó királyom. Én a török óriásnak végső perceit kívánom. Úgy legyen, szól mosolyogva a király ezen beszédre, hiszen nézd haldoklik, így hát mit tehetnél, bajnok véle? Szolgám vagy, szól cserei hős fordulva az óriáshoz, más úrhoz mész ugyan tőlem, a zordon hideg halálhoz. Ám, de halld meg! Bárhová jutsz, ezt hirdes minden hazába. Mindig szent volt, mindig az lesz a magyar nemzet királya.